Sziasztok, én Krisz vagyok, és a mai videóban FC Mobile-ozni fogunk egy kis akkunton. RV-t fogjuk lecserélni. Már összerankapoltam játékosokat, hogy át tudjuk rakni a tréninget. Átrakjuk a kehintére, 24-es szint megy át rá. Kiszöppeljük. Berakjuk ezt a 80-as politánót addig. És eladjuk. Így lement 109-re az overall, de majd orvosoljuk mindjárt. 280 ér van kint, akkor 270 ér kirakjuk. És a kiszemelt az a 109-es Zsárzinyó lenne. Meg is vették a Tadicsot, 243 millió jön belőle, 420 milliónk van. Na nézzük, ki tudunk venni. Marco Asensio. Nem tudjuk megvenni Legendbe. Anthony. Hát lilába se. Ez a Ludovic Giui. Hát pirosból meg tudjuk venni. Garincha. Őt is pirosba. Ja, csak pirosba. Amad. Őt is csak pirosba tudjuk venni. Zsárzinyó. Őt is meg tudjuk venni pirosba Legendbe. Hát 4-20-at akkor ki tudunk ajánlani érte, és akkor megveszük ezt a... Vagy nézzünk! 105 minimum és RV-t. Na nézzük. Saka. Hát amúgy a futása gyenge. Messi az elérhetetlen, Yamal. Drága. Hát nagyon drága. Falenius. 5/3-as weak foot, ez nagyon gyenge. Tadic az ugye volt. Best. Meg tudnánk venni. 118-as futás, 5/4-es weak foot. 4-es félcsillag stamina. Hát 5/4. Skill move az 5 csillag, és 5 per... van. Szerintem lesz egy Garincsánk, vagy még megnézhetjük ezt is. Amúgy minimumáron meg tudjuk venni, de 5/3-as weak foot az nem jó. Megveszük a Zsárzinyót, hogy jónak tűnik. 5/4-es weak foottal tud futni, lőni az nem annyira, de cselezni tud. És akkor itt egy 4-20-at ki ajánlunk érte. Aztán hát ha... Na, amint láthatjátok, lenyomtam a challenge módot. Hát 90-es és a 88-os kaptunk. Betörjük a 88-as így ide. Hát, esetleg még ezekből tudunk egy kis coint kihozni. Így ennyit, 1 milliót. És a butragányot meg mindjárt eladjuk külön. Itt vannak a játékosaim, itt eladhatók. Jó, hogy vegyék meg akkor. Hát ketten is bejelentkeztek 420 millióért. Majd mindjárt fölötte leszünk. No, és akkor 423-at. Vagy 424-et, így jó lesz. És akkor mindjárt megjelenünk. Na mindjárt ott leszünk. Ott is van. Na itt is vagyok, világítom Árkit. Fél óra eltelt. Hát 440-ért beszereztük ezt a Zsárzinyó kártyát. Elég necces volt. Be is rakjuk a csapatba. Színen kivesszük. És akkor tréningeljük is föl. Azt mondja, hogy mi pirosba raktuk. Igen.
felhúzzuk 25-ösre, maxra felmenne 30-ig. Ez mennyi megy bele? Nézzük is meg. Aha. Hát igazából az összes játékosunk. 25-ig felhúzzuk, és akkor egyelőre egy jók leszünk. Skillpontokat osszuk el, szerintem futásra. Így meg a dribbling. És akkor így áll eddig. Zsárzinyó. A statisztika, akit érdekelne. Trétek. Lane change tud. Az mondjuk jó. Így áll a csapat. Hát így is leveszi. És a Musialát kéne cserélni. És ezek a kiszemeltek. Itt. Ez az Nkunku. Ez amúgy jó lenne. Mennyi tréte van? 121-es dribbling. Nem fejlődünk, itt meg ugye leestünk, mert Zsárzinyó 105-ös, de in-game nagyon jó lap. Hát megnézzük, mennyit tudunk rajta tréningelni, ezt is belerakjuk. 26-ra így felmegy. Venni kell ilyet, de nincsen hozzá. Mennyit tudunk venni? Ennyi. Jó, akkor veszek ennyit. De nagyon kevés. Nem tudjuk így fölvinni. Amúgy base packből jött egy 98-as, ami 76-tól adja. És így tudtam megoldani. Viszont ezekből kivesszük a cserepadról, és hát be kell törni őket. Rozefet is. Meg őket is. Így. Zsárzinyó tréning. Itt Legend. 26-ra fölmegy. És akkor így 27-re fölnyomjuk. És akkor majd videón kívül megcsinálom. 35 eddig így néz ki, így áll. És majd a következő videóban Musialát cseréljük. Ennyi lett volna ez a videó. Én Krisz voltam. Iratkozzatok föl, nyomjatok egy lájkot. Sziasztok!